csinálunk egy ammónia szökőkutat, ami azt mutatja majd nekünk ki, hogy az ammónia gáz, amely ebből a gázfelépülő készülékből jön ki, mennyire jól oldódik vízben. Az ammónia gáz nagyon jól oldódik vízben. A kijövő ammónia gázt, hogyha felfogom egy lombikban, teszek bele pár csöpp vizet, feloldom benne, akkor egy vákumot tapasztalok, és akkor vízbe teszem, felszívja. Szökőkút formában kapom meg. Természetesen egy kicsit megbolondítjuk még a dolgot azzal, hogy fenolftalén oldatot csöppentek a vízbe, szebb legyen, látványosabb legyen, hiszen az ammónia gáz, ammónium hidroxidot ad nekem vízben oldott formában. Az ammónia gázt azt úgy fejlesztem, hogy ammónium hidroxidot hevítek. Az ammónium hidroxid önmagában is bomlik és fejlődik belőle az ammónia gáz, és jön ki a gázfejlesztő csövén, de hő hatására erőteljesebben kapom meg, rövidebb idő alatt vagyok vele készen. Az ammónia gáz az könnyebb, mint a levegő, ezért fejjel lefelé állít képzőben fogom fel az ammónia gázt, és még túl amellett, hogy itt a buborékolást is tudom figyelni, hogy mennyire fejlődik az ammónia, esetleg megnézhetem, hogy tele van-e már ammónia gázzal, hogyha egy kicsi vízdomlátott indikátorpapírt fogok oda tenni, és az indikátorpapír már nagyon kékes színű, akkor az ammónia gázzal már tele van. És csak a száj felé tart, tehát már van benne megfelelő mennyiségű ammónia gázom a vízben való oldáshoz. Azért a biztonság kedvéért még engedek bele, több legyen, a buborékolást is látom, rendben is vagyunk. Az ammónia gázt lezárom, befogom a kis csövet, hogy ne tudjon elszökni. A vizet legegyszerűbben egy fecskendővel fogom beletenni, ahogy belefecskendezem, az ammónia gáz oldódik a vízben, mégpedig nagyon jól. Vízben feloldódik, a légtérből belekerül a vízbe, egy vákumot kaptam. A vákum majd be fogja szívni a indikátorra a festett vizemet, legalábbis remélhetőleg is egy gyönyörű szökőkút jelenséget látunk. Mászik is a kutunk, és milyen színű lett a keletkezett oldal? Rózsaszín, mert a fenolftalein a ammónia oldódásával keletkező lógos kémhatású ammónium hidroxidot ugye kimutatja nekünk szép rózsaszín színével.